Arany János, a tudós macskája. Nagy lett volna a tudósnak az ő tudománya, de mi haszna, ha kevés volt a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről, s hajna, akkor esett ez a bolond história rajta. Nem szeretett ez a tudós semmit a világon. Járt legyen bár égen, földön, két, avagy négy lábon. De a kender magos cicát, s hajna, égtelenül megszerette, majd hogy fel nem falta. Szolgája is volt. A háznak ez viselte gondját, hogy lábon ne keljen, és a szelek el ne hordják. Hű cseléd volt, félig meddig. S hajna, koplalás lőn este reggel, bőséges jutalma. Máskülönben ment a dolga a kedves cicának. A reggeling gazdájával ketten osztozának. Búsan nézte ezt a szolga. Sajna! Fél zsemlére pohár tére. Nagyokat sóhajta. Mert tudósunk a magáit a fölreggelizte, felét a cicának adni volt a szolga tiszte. Úriasan élt a macska. Sajna! Csak nem akart. Csak nem akart meglátszani rajta. Hé, izé, mi baja lehet annak az állatnak? Szőre borzas, csontja zörgős, szédelegve ballag. Jaj, uram, hát a sok éjség. S hajna, kétszerez nők csak a tartás, mindjárt lábra kapna. S aznapságtól iccetel járt. Kapott egész zsemlét, a tudós csak lesi, várja, hogyha neki telnék. De a macska nem üdült fel. Sajna! Elfogyott a fogyóholda, sarlóvá hajolva. Kender magos szegény cica, nyavajába esvén, fölvette a néhai nevet egy szép őszi estvén. Á, cellemült kedves állat! Sajna! Falaton megosztom vele, mégis meg van halva. Mit agadás, mondta szolga. A cicus nem vétett. Én evém meg ő helyette reggel az ebédet. Mondtam, menjen egér fogni. Sajna. Nem tanyázám ott egér, hol üres minden kamra. Nagy volt, mondok, a tudósnak az ő tudománya. De mi haszna? Kevés hozzá a vágott dohánya. Könyvet írt a bölcsességről. Sajna, ilyen apró dűreségek gyakran estek rajta.